Nézzük még, mindkettő hamis. Mindkettő hamis. Egyik gipszról, a másik homokról. Ez pedig mi az eredeti írva? Az eredeti. Kedves abuhai, 300 teve. Fehér teve. Kevés. Ja, az igen. Sok tojás, még sok tojás. Legalább egy pár csirkét kérhettél volna mellé. Tessék. Ígérted 50% magyarul, 50 angol, én Zoli vagyok. Igen? Én szeret magyar. Miért? Én nem tudom. Tessék? Oh. Tessék? Én szeret magyar. Aha, magyar. Stop. Igen. Így írtam. Oké. Az Alabástrom kő. Alabástrom kézzel itt háromféle, érted? Igen. A fehér, tessék. Kettő az barna. Ez zöld alabástrom. Fehér, barna, zöld. Ez a háromféle alabástrom kő. Tessék. Az a kő, nagy kő óleves a vári török, 32 kb. Kb. A szamar, itt lovas, nagy darabkat. És illamos, ez a forma kiletta a váza, a skarabelja, mocska, érted? Igen, ez a váz. Ez nagyon nehéz. Mennyi kiló? 3,5. Nem. 8. Hát 10. Tessék, ide. Mennyi? Hát több. Ez egy. 6-7. Nem. Hát ott több. Nem, 8. Mennyi kiló? Több mint 10. Ó, Tomsz van. Ez nincs 11 kiló. 14 ez. Hol a mérd? Ez Egyiptomban másképp van a súly. Egyiptom kény mi ez? Egyiptom súly. Neked, after that, ez a forma, tilas, we rub it the fast, out of cotton material, onos wallah, animal glue kelos, and powder alabastrom kő itt. Miért? Orvos kéne pán, ovinig öletesés, nem török. Nem tőke. Érted? Tessék. Neked meg kell őrizni, el kell fölő itt, közelebb, gyere ide itt. Ezek kicsi nagy gónes, meg kell hől pánd váza, de eltel itt. Tessék. Meg kell hől, most hiszem. Igen, nem van. Nehéz, mi? Ilyet le? Jó, megyek ide. De nem, ne várj föl. Azt mondja, most nem azt hogy nem. Jalla, no, jalla. Őt keresve, igen. Jalla, jalla. Vigye, menjünk. Igen, nem van. Mi ezre tessék élet? Tessék? Ja. Köszönöm, barát, köszönöm. 3 óra fájjal nem.
Ez 10 euró, 3 óra. Az igen. Pound och kingi alla. Kettő, ez 14 óra. 14? 14. 11. Igen. Óra letel homokkör. Érted? Homokkör. Ez. Ez homokkör. Tessék. Fan och kingi, alltså fan, det blir fan närmare ord. Ez a homokkör. Az készítik Alabástrom kő. Az Alabástrom kézélet. Ez egy napra 10-15 váz. Ez a kézi. Ez Alabástrom, ez kévi Alabástrom. Kévi Alabástrom 1 óra 20-25 váz. Ez a kézi kő, ez a kévi kő. Érted? Ez Alabástrom. Mi ez? Ez a fekete bazalt. Bazalt kő kettőféle. Fekete, barna. Érted? Eredetű kő nem torik. Ez eredetű, nem hamaz. Az a baj nem itt. A baj űrleves, Hatshepsut körleves hagyinás. 3 darab macska faraónál Tutankamon. Azaz. 3 darab is karabélyó újjendi 1 euró, az 4 darab, 1 dollár, 1 dollár, 1 euró. Ez miért? Ez nagyon kevés, 4 darab, 1 euró. Gipsz. Igen. Ez nem kő. Hames, abban fehér gipsz, pán, odos, neked fekete a barna szén. Érted? Ez nagyon torek. Wallah. Tessék? Igen. Gipsz. Ez eredetű. Azt nem lehet Ez eltörni. a hames. Oké. Mi ez? Ez a kő, ez mészkő. Mészkő, az van kő éles. Wallah. Gyere ide közelebb. Ez Mr. Picasso, Egyiptom Picasso. Igen. Mr. Ne'mato. Az van kő kézi alatt taharas. Ez kézi kő, Picasso. Tessék? Mészkő, az nem baj, az a szén, ez eredetű szén. Érted? Eredetű szén. Nem ha, igen, elvo. Ez egyiptomi szén kíles. Érted? Oké, kosi szép stav, éles tops, nagyon tops, az sok szamar egyiptomi. Koros kímér. Oké, közelebb pedig ide, ez a pályán. Gyertek közelebb. Közel. Most nagyban hangosan, jó, amikor kikapcsolod. Néztek még? Igen. Ez Alabástrom, ez a 3 fél, a fehér Alabástrom. Nagyon. Hangosan, jó? Nagyban nagy kedvezmény, jó? Kettő, ez a barna. 20% kedvezmény. 3, ez zöld Alabástrom. Nem ajándék, minden. Ajándék? Tessék? Kerje önnek? Igen. Gyöngyben néztek még? Ez a fehér, ugye? Aha. Ez a fehér. Gyere csak néztek még? Lóra. Na, 1, 2, 3, India. Ez a foszforkő állatomos. Mi volt? Igen. Ez a foszforkő, ez a kicsi, ez a magyarok jában a kicsi. Vássa velem. Ez a nagy Egyiptom fiatal. Oké, ez egy gránitkő, kézikő, aszfaltkős. Fehér alabástrom, kék az lapis lazolit, zöld az a malakit. Érted? Igen. Mi ez? Ez borostyán. Igen? Igen. Ez eredetű borostyán űrlábás 9. Tessék? Igen.
Igen, a skorpioni őrrel tápasz. Nagyon szép. Igen. Tessék. Majd így. Nem nehéz. Tessék. Fogban nyugodtan. Nem nehéz. Nem nehéz. Jó van. Nem volt. Nem szép. Tényleg. Skorpioni. Ott van benne a bogár. Skorpion van. Turki? Yalla. Az Onyx Köszi szép barát. Teszik el a vas. Egyiptom fut, én baj, euro, dollár, Visa card, Mastercard. Nem. Tessék. Köszi szép barát.